Sziasztok! Hát ma folytatnám ezt a magyar hadjáratos izét. És itt tartottunk, hogy a nagyon értelmes velencéek megtámadtak engem egy darab hadvezéri egységgel. Hát, ez nem volt jó döntés, mivel én most le fogom őket igázni. Induljunk is már szépen. Azt hiszem a Ragusa ellen. Ja, Ragusa ellen. És így lesz, hogy Ragusa, Zágráb és Velence. Szerintem már csak ennyi városuk maradt. Van eleve. Ilyen az, hogyha jól láttam, lázadó. Itt gyorsan még a videó előtt beállítottam egy-két képzést, építkezést azt nem. Csak már egy ilyet. Még gyakorlóteret. Ide is beraktam egy magyar nemest, meg egy papot. Ez a nemes nem kell. Felvittem az adókat, meg elkezdtem átalakítani faluvá. És szerintem ennyi is lenne ez a kör. Jó, ott van egy elég nagy milánói sereg. Hát ugye megpróbáltam Milánót a velenceiekre úszítani, de nem sikerült. Mindegy. Fehérvár fejlődött. Plusz a bevételem. És már ugye nem én vagyok a leggazdagabb, de sajnos a velenceiek lettek. Ez alapból nem is lenne olyan óriási baj, hogyha nem a velenceiek léptek volna a helyünkbe. Ja. Tovább folytassuk az utunkat Ragusa. Meg egy kisebb velencei sereg. Tirannóba meg képzünk mondjuk 2 lovas egységet, hogy legyen kis védelem. De meg majd horvát boltásokat fogok lerakni. Talán Fehérvárat, hogyha megtámadják a velenceiek, ki tudom ütni azt a sereget, ami megtámad. Meg István tábornok vezetésével vonulunk tovább Ragusa felé. Én meg a kör vége gombra nyomok. Egyébként a előző videóban elfelejtettem mondani, hogy boldog karácsonyt, ha bár már elmúlt karácsony, de boldog utólagi karácsonyt, és már nem Velence a leggazdagabb, ami nagyon jó. Nekem nagyon jól telt, mint mondtam, már a mamáméknál voltunk. Ott kaptam az ajándékaim nagy részét, de itthon tabletot kaptam. Aminek nagyon örültem, de az összes többi ajándék is nagyon tetszett. Jó volt, meg minden többi. Ezek meg ingyen feltarthatóak, ami nagyon jó. Ez meg még egy jó idő, ameddig átfejlődik, szóval építsünk egy ilyet, hogy kicsit nőjön a lakosság gyorsulása. Ez is értelmes mondat volt. Fú. Nem kell zsoldos körvége. Nem tudom, mit csinál Milánó ezzel a sereg átcsoportosításokkal. Na, Bizánc akar valamit? Vagy csak meg akarja vesztegetni Fehérvárat? Ajánlok meg kereskedelmet. Velük jó a szövetség. Akkor nem kell szövetség. Hát akkor csak adjatok nekem térképet. Most nem kérek pénzt a térképemért, mert most nem akarok. Aj, TL-et nem bírunk odaérni. Itt meg van egy velencei családtag. Pontosabban Alessandro Salvo. És ő is még mellette 3 egységével. Ragusát egyébként Barbus Salvo védi. Ő Alessandro Salvo rokonja, mint a nevétből. Hát itt meg valami Leonardo kapitány van. Azt még meg szeretném nézni, hogy
Ja, ennek is valami szálló. Nem, ez Domicát csúcsá, Dózse. Igen, a Velencénél Dózsék voltak, most már emlékszek. És ezt az ügynököt hozzuk le ide a franciákhoz, azt hiszem itt van Marseille. Ja. És nem ér oda István. Két elég nagy velencei flotta. Hát itt Vulkánus elég nagy sereget hoz. Hát remélem nem akar megtámadni, mert azért nem járná túl jól. Földmegtisztítás az. Nincs is kikötőn városom, akkor ide építsünk egy kikötőt. De majd lesz Raguzával. És van minden kört, akkor most nyomjunk egy körgombot. Ez is értelmes volt, de mindegy. Milánó megszívta, és én is megszívtam Bizánccal. Aha, jó. Értem. Akkor ajánlok nekik egy olyan békét, hogy béke, és én odaadom nektek Riannót. So, is this a call for peace then? Tűzszünet, terület átadása, Tirnova. Hát biztos nem fogadják el. Akkor még átadom izét is. De hát, ti nem adtok át területet, az biztos. Akkor adjátok oda ezt a két odaadom ezt a két várost. Követelő, adok még térképet, kereskedelem, kiegyensúlyozott, na így. No, I don't. Some Most further még egyszer requests, rakjuk be ugyanezt. Nem ti adtok át területet, én adok át területet, Triannót és Trigastrovitelt. És én még fizetek nektek 2000-et. Mondjuk 2500-at. Követelő, még mit ajánlottam? Ugyan csak Triannót adom nekik. Akkor még adom izét is. Tigorovistét. Ja. Let us leave this point now. This meeting was Istenem. worse than fruitless. Két frontról is betámadtak. Három kos, mondjuk meg két létra. Ilyet, oké, még egy ilyen. Igen, háború. Akkor vonuljunk tovább a diplomatáinkkal. Következő kör. Ezt nem beveszem izét, Ragúzát. Vége a videónak. És ajánlok Velenciának egy békét. Ja, az lesz. Hát nem mondott, hogy vereség. Hát igen. Így jártunk. Nem kellett volna elfoglalnom ezt a várat. Pontosabban. Adjuk be gyorsan Ragúzát. Éjszaka támadjunk, kiüssük az erősítést. Elengedem őket. Vagy csak simán elfoglaltam a települést, és el is engedtem a foglyokat. Did you expect us to be happy to see you? Jó, megvesztegethetem őt? It is indeed good of you, mutually beneficial, Jó. yes? Until next time. Nekem ez csak An jó. honor lord. Hát Fehérvárral nem van egy kisebb sereg, nem is We will kicsit. meet you there. Képezünk további helyőrséget. An honor to serve, my lord. Meg is vegyünk fel egy kis zsoldost László királlyal. Jaj, nem akartam kör végét nyomni. Mindegy, lemegy ez a kör. Aztán vége szerintem a videónak.
Az a baj, hogy nem mérem az időt. Ja. Lehet, hogy kéne mérni. Mert lehet, hogy most nagyon rövid lesz. Inkább legyen szerintem rövid és több videó. Habár végül is tök mindegy, mert nagyon sok videó They lesz. are besieging us. Szinte The enemy amikor besiege játszom us. Medieval Total War-ral, azt They will levideózom. not live to regret. Szóval a következő videó FIFA-ból lesz, hogy ne csak ilyen Medieval Total War legyen. És az egyiptomi hadjáratomat azt abba fogom hagyni, mivel hát, hogy is fogalmazzam, véletlen rámentettem. Hát igen, bocsánat. Hát most is térítem Ulászlóval. Átvöltenem még egy papot. De már itt is kell térintenem. Jól van. De meg már nem tudok még egy papot képezni. Akkor várjál. Te még maradj itt. Viszont téged. Téged áthozlak majd ide. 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 Hát ezeket még nézzük meg. Jó, kit érdekel. Várjál, itt is ostromolnak, nem. Hogy itt ostromolnak. Még támadunk. Should fear us coming, my enemy. Your Itt is enemies támadunk. like God be with us then. Jó, győztünk, váltságul. God has delivered us unto Hát. victory. Yes, sire. They will not Na, sikerül bejönni. from you. Hát azért Velencében van egy elég komoly kis erő. Meg nem kevés épület. De képezünk sereget. Képezzük aztán át őket. My lord. Yes. Yes. Így. Orders, my king. És akkor csak ezt az egy egységet kell majd átképezni. Szóval szerintem ennyi lett volna ez a videó. Legközelebb találkozunk. Addig is császtok!